Hello, sziasztok! Mindenkit üdvözlünk a mai kis fotos kis gameplayünkön. Ez lesz az első részünk is Watch csatornámon. Már felraktam 3 részt, de most újból elkezdtem felrakni az elsőtől kezdve, mivel ezek jó minőségűek, és az előző párat, ha valaki látta, az a 15 ember, beadtam privátba, mivel azok szar minőségűek voltak. Most elvileg egy jobb kamerafelvétel fog próbálkozni, ami elvileg jobb képet ad, gyorsan, nem az előző kamerában az ott a baj, hogy nagyon szemcsés képet adott. Szóval nagyon mi is mondjam, beakad, laggolt egy kicsit, amikor tudom, hogy laggos már a játékom, de hát az tényleg most túlzás volt egy kicsit. Mert csapassuk is ezzel a kis tankkal. 29-essel kezdünk. Lealapítunk pár kezdőgyereket. Remélhetőleg egy 7-es tírrel kezdünk, mert most az első nem egy 8-assal. Hát egy 8-as tír. Nagyon szomorító, hogy két T34-es van, azok is tudja toronyra jönnek. Most azon gondolkozok, hogy lehet, hogy nem kell toronyra mennem, mivel a két T34-est előre nem valószínűleg át tudom lőni, viszont ők lehet, hogy át tudnak lőni. És 3 T34-es van a csapatunkban, szóval azok tudja domra mennek. Nem tudom, én mondom nektek, nem tudom. Lehet, hogy oda leállok, hát ez egy padhelyzet, srácok. Sajnos a domra kéne mennem, de mégsem. És hogyha egy kicsit később töltődik be, akkor azért van, mert az első meccsem olyan folyamán, és nem egy gyorsaképpen van. Ami majd később változni fog, mert most elkezdett a részszínet, most nagyon sok videókat fog, nagyon sok gameplayt fog felrakni botból, ezen a kamera felővel, ha meglátjátok. Minél a lényeg, de kicsit később fog bedobni, illetve nem tudom mennyire látjátok, de eléggé kis lag van most az egérbe, ami nem túl bíztató szerintem. Na most szerintem most fog bedobni, én érzem, hogy igen, bedobott, bocsi srácok, hogy ennyire későn, de hát az első meccs még az is csak, hogy bedobott. Mindegy, szerintem a dombra megyünk. A dombra megyünk még hozzá, mivel későn nem dobott be minket a játék, ezért 9 FPS. Azért ez eléggé kevés, srácok. Szóval későn dobott be engem a játék, ezért nem fogok teljes gőzzel, mint egy hülye gyerek fölmenni a dombra, amikor már lehet, hogy oldalba fogsz enni pár médiumot 5 oldalt középen, hát mit mondjak ezen az oldalton most átmegyek középen. Azért szépen bemegyünk most ebbe a kis szarba, itt egy bokorba, és hogyha meglátom a headiknek az oldalát, akkor lövök beléjük valamit. Hát megpróbálok lőni beléjük valamit. Sajnos nagyon alacsony az FPS szintem, ez nem tudom, hogy miért van. T35-öt már láttunk is. Ó, kár, azt hiszem, hogy hátrébb jön. És ez nem volt szerencsénk. És itt egy kicsit még előrébb megyünk, hogy jobban rálássuk a dombra. Körülbelül itt már rá tudtunk látni a T37-re, úgyhogy nevességgel a többiekre is rálátunk. Miért is jó ez a rész itt? Mert hogyha felszpotolják az ellenfelet, akkor én egybe tudom oldalba kapni őket, és nevesség nagy valószínűséggel a 2 T34-es van itt, meg a 2 T29-es, és volna, hogyha már egy spotot nyomnának ott. Előre kell gurulnom sajnos, mert én nem tudok rálátni a sikánkra. Ennél előre viszont nem megyek, mert innentől már nem veszélyes, nem tudok menekülni, hogyha esetleg visszalőne pártank. Ha a T33 nem indul meg, akkor elvesztettük a dombot, ami ennyit szóval is... Ó, megvan. Na, menjünk ma... Hol Isten, állj meg. Nem láttam bele semmit. Most nem tudom, most az egész játék egy kicsikét laggos. Nem tudom, azért van, mert a kamera felülről, vagy valami ilyesmi. Most... Ja, rosszul nem tudom billentyűket. Nem tudom, miért nézzük. Hát ez nem változik, nem tudom, mit csinálok. Nem tudom, egy kicsikét lagos volt, nem tudtam egyből oda húzni, amikor kellett. Most is volt egy lag. Hát nem tudom, srácok, ez a 8 FPS lehet, hogy az a Uno. Ennyi szólva, és nem tudom, miért van 8 FPS-em.
Lehet, hogy kamerázok, viszont akkor se szokott 8 FPS-en menni. Így is kevés 8 FPS sajnos. Tehát kell mondjam. Mire odahúztam az egy év gyerekek, mire odahúztam már egy év. Ö, nem látok semmit az égvilágon semmit nem látok, srácok. Ö, nem. Helyiket semmit nem látok. Illetve reagolok a FPS szint nagyon alacsony. Ezt azzal fogom kijavítani, majd láthatjátok ezt a technikát, hogy majd kilépek, majd belépek a játékba. Hát srácok, itt meg nem fog sebezni. És ez egy TM-3 úgy el fog húlni, mint a hullócsillag, nem tudom. Ó, látunk egy T29-et. Ez az első sebzésem. És puff! És lánctalp. Gyerekek, nincs az Isten. Jó, megpróbáljuk azért az első sebzést leadni. Se tényleg nem ártana. Én fogom kilőni? Ne, kilőtte valaki más. Nem, kilőtték azt, hogy valaki más az. Jó srácok, hát nem tudom mit mondani, ez rész eléggé bal szerencsésen kezdődik. Azért eddig úgy volt, hogy szépen tudtam sebezni. Eléggé szarpályán vagyunk, mert szeretem ezt a pályát. Illetve ezzel a tankkal 8-as írba, úgyhogy egy csomó önös tank van, nem nagyon tudok mit produkálni. Mennyit földetettek egy tankot, de egyszerűen szóval nem tudok egy helyben állni, azt várni, hogy hát majd ide jön a gyerek, majd ide jön, aztán majd lerendezem. Szépen ki kell bújni, nézni kell, hogy mikor jön meg, belelőni egyet-kettőt. Jó, felmegyek a dombra. Nincs is srácok, föl kell mennem. Egyszerűen nem tudom máshogy megoldani a problémát. Eddig ott álltam, gondolkoztam, megpróbáltam mindent oldalba lőni, és nem láttunk meg alig tankokat. Elkezdünk tornyozni. Van egy RTU-k, a GV pár duc. Reméljük nem engem fog egyből kifokuszálni, hanem valaki más elfordítja át a csőrét. Ha egyből kapok tőle egy fókuszt, akkor nem tudom, akkor meghaltam. Ha nem akartam 500 HP maradt, azt tudza, aztán sokat csinálok majd dronyozással is. Igen. Ez a TM-3 itt az egyetlen egy mentőember, aki feltartja az összes heavy-t, hogy az a nyakunkra. Ha ez nem lenne itt, akkor már égesig lejöttek volna. Itt áttörtek volna rajta, hát áttörtek volna egy tombon, aztán már sem, már két oldalos támadás lenne. Na, nyomunk egy spotot. Kukucs. Nem akarom az egész, nem akar teljesen feljönni, mivel nagy esély van rá, hogy már a heavy csóra csak arra vár, hogy legyen egy noob gyerek, aki feltolja a segíthet belelőjön mindegyik egyet, mert csak ide fókuszálnak. Úgyhogy egy picikét kóstolgatok. És természetesen a TM-3-at most is semmiféle rálátásom, úgyhogy azt inkább hagyjuk. Oldalból próbálom meg valamit produkálni. Jó, ez gonosz volt tőle, de az is valamit bementem oda. A két TM, és nem tudom, hogy hol van. Elnyerte őket a föld, vagy most Isten oda nem tudom. Most kapta egy lövést a oldalamban lévő TM-3-tól. Ami csak azért van, mert riest akarom előre. Oké, most már lőttem egyet nagyon magamnak. Igen. A tiger egy itt próbál áttörni. Nem sokáig. Jó, a komet is már darálja, mint a darátusig. És természetesen kap egyet, ha minden jól megy, megálltál. Új, szépen kapott megnyomom egy pofont. Most megpróbálunk még adni neki még ennél is nyobbat. Szükül, és puff! Igen, nagyon be vagyok benne. Nagyon jó be vagyok állva. Viszont a TMC nem megindult, mint a most tudom micsoda. És most akkor nekem kell kiszedni, srácok. Azok szerint. Igen, nekem kellett kiszedni, azt hiszem ezek kilövik, vagy valami. Továbbra is lövéseket kapok, ez csak annyit jelent, hogy itt vannak, és csak
én kapom a fókuszt. Igen, csak én kapom a fókusz, gyerekek, és ez nekem nem tetszik, illetve az, hogy a T-34 seggembe lő. Nem, hát ez randomra középre összegyűjt az egész fogás, és szarra előttek. Most én nem tudok más mondani. Igen, akkor most kilépünk, meg belépünk, remélem, hogy ezzel növelődik az FPS szinten, mert ilyen gyakran. Most is srácok, csak közben eszek egy kis csokit. Hmm. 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 Mondjátok most az FPS-em, gyerekek. Ez azért van, mert videózok. Csak nem, csak nem. Most már nézzük magunkat, hogy a TLC85-tel is ekkora lesz az FPS lagunk. Ha ekkora, akkor meglátjuk, hogy mit csinálunk, mert nem mondom, hogy titok sem. Most sikeresen bejelentem, hogy 10 perc fölött járunk, úgyhogy sikerült beírnom a kódot a fizetős Bandicoot verzióhoz. Úgyhogy remélhetően most már simán megy majd a videózás. Nem történt semmi paki, nem voltak így is. Nem tanulsátok. Egy kicsi kis aprólag van most. Nem feltűnő abszolút csak. Szó szerint belagolt a kis játék. Úgyhogy jó lenne, hogyha bedobna hamar. Mert ha nem dob be hamar, akkor lehet, hogy visszatérek a Hypercamhoz, mivel a szara minőséget adott viszont kisebb FPS vesztéssel. Ez jó minőséget ad, de nagyobb, szóval észrevehetően nagyobb FPS vesztéssel. 3 FPS, jól látom, srácok? 2 FPS, jól 8 FPS. Ez nagyon gyakran, srácok, ez nagyon gyakran 8 FPS. Így tolni a játékot, srácok, így. Most várunk egy kicsit szerintem. Várjuk, hogy a számunkba repüljön a sürgalom. Most ott itt ebédelek videó közben, mert ott csak 2 csokit ettem. Tőlem fog a első pálya sebzési jelentkező kapni a jó nagy pofont. A 01 Explorer, hogy is hívják ezt a rákot. Na, megkapta a sebzési... Ajajajaj, gyere. Jó, ez nagyon király. Az meghalt. Az Explorer most is bele fog vinni vele egy jó nagyot. Úgy, nagyon szépen ledaráljuk. Igen, most fogjuk ledarálni. Srácok, lag! Nem tudom mit mondani. És valaki ölje már meg, Istenem! Fú, gyerekek. Megint tudott lőni egyet, de ez is csak azért van, mert lagot kaptam. Igen. Hát nem tudom, majd visszanézem azt a videót, amit most forgatok. Ha nagyon úgy veszem észre, hogy abszolút nem csak ti érzitek, hogy laggol, hanem én is úgy éreztem, hogy nagyon laggol. Hát akkor meglátjuk, hogy mit csinál, nem tudok semmi biztosan mondani, srácok, de ekkora laggal nem tudom, hogy csak a vadállatok képesek játszani. A VK3-ra rámegyünk, de előtt a Zoe-t kinyírjuk. Szóval Zoe-kem, ugye nem erről vagy forulva. Ez kurva jó, hogy nem kapom be a sebzést, az M6 bekapja. Mondom, bekapja! Jó, bekapott. Innentől már gyerekjáték. Innentől már csak is sétálkozás volt. Kilőni azt a 11 HP-t, mi megmaradt róla. Oké. A VK3-ra kell most rámennünk. És megvárjuk, hogy a M6-os egy kicsikét megdarálja meg, egy kicsikét nem megfigyeljen. Hát igen, most van az a pont, amikor ki kell ugrani a... nem tudom miből.
Most elvileg most lejött, igen. Oké, most ketten az M6-ossal vagy megoldjuk, vagy nem. Remélem, hogy megoldjuk valahogyan. Igen. Jó, onnét én innét támadom. Így. Így, nagyon puha, nagyon baba. Ok, ez kiülve. Sajnos nem kellett volna neki mennem, de nem tudom, most csak úgy neki mentem. Ez a HP, ez lehet, hogy később nem lenne rossz. Az STV egy kis tank, úgyhogy remélhetőleg ki tudom szedni. Mert csak lehet, hogy még a NFK is, mert 4-es stílű játékosok. 4-es stílű játék. Nem NFK! Abid a száját, lag, ne! És nem ott volt, srácok, és nem ott volt. Hát nem tudom, mit mondani, hogy belagott. Nem tudom, hogy észreveszitek-e, de hatalmas laggal küzdök most per pillanat. Úgyhogy lehet, hogy most újraindítom a játékot, és utána megpróbáljuk megint játszani. És azt mondom, hogy szépen elpauzolom, mert így nem tudsz szerencsés játszani szerintem. Nem tudom, hogy ki hogy van vele, de nekem abszolút úgy betegszik, hogy ez így nem túl szerencsés. A Skoda viszont meg fog lógni, és az M6-os bevág elém, nagy egy heavy megelőzni médiumot. Azért annak határos srácok. Sajnos a Skoda az tuti, de most komolyan? Már mondom, hogy van lesz a Skodának, aztán elhúzza a csíkot. Úgy kilőtte, lehet, hogy odaértem volna, de ellenséggel nem. Mindegy, ez is egy jó meccs volt. Most kirak a játékból, igen. Igen, nem a játékból, ebből a körből. És most lepauzolom, azt megnézzük egy kicsit, újraindítjuk a játékot, azt megnézzük, hogy akkor hogy fog futni. Most pauzolok. Újból itt egy újraindítás, egy játékot újraindítottam, most megnézzük a T29-essel még egyszer átmegyünk, és megnézzük, hogy most milyen FPS különbségek vannak. Akkor most is 9 FPS-sel fog futni, nagy valószínűséggel nem fogok webkamerát. Peti, ez már fáj. Lasséggel nem fog váltani ilyen screen recordert, mivel ez egy nagyon jó szerintem, és nem túl sok ilyen recorder van, ami olyan, hogy ingyenes és jó az nem ingyenes, de ennyi pénzért is jó szerintem, és ez abszolút jó, mert már ezzel már csináltam videókat, és kevésbé akadásmentesebb, mint a Hypercam-mal. Lehet, hogy azért igényel több FPS szintet, mert jobb a minőség sokkal. És ezt is be kell vállalni. Úgy szerintem, hogy csomó játékos van, de a játékosok 30%-a olyan, hogy nem Full HD géppel játszik, hogy gyerekek, most aztán nyomulunk a Full HD-s gépemmel, hanem olyan, akit később töltödik be, szargépről meg minden. Hát most tényleg ez a réteghez tartozom, amit nem mondjak. Igen, 9 FPS továbbra is. Akkor ez összséggel nem fog változni. Úgyhogy ha jó a pingem, akkor így is lehet játszani. És tudok játszani, így csak így egy kicsit fura. 11 FPS, 10 és 11 FPS között vándorlok. Fura így a dolog, de így is lehet játszani szerintem. Jó szokott annyival lenni, csak most így fura. Hogy kicsikét lassabban reagál a mozgataimra. Mindegy, biztosan majd ez majd idő után megszokom, mint általában. Úgyhogy majd én leszek most kigondoltam magam, hogy leszem majd annak a pár embernek a videósa, akinek szarabb gépe van, illetve stb. Ne én kapjam be, bazd meg, ne én kapjam be! Nem beszélt csinálni, de az SU-22 nem én akartam megkapni az első lövést. Viszont a SU-122 nagyon kurva jó, hogy engem lőtt meg. Nem tudom mit csinálni, mert ide kell valahogyan mi is ez, kígyózni, vagy
Egyszerűen mi a szar? Nem olyan nagy a... Hol van az a szar? Ja, itt. Jó. Azon itt... Most nem tudom, hogy csinálunk, srácok. Egyszerűen nem tudok tornyozni, azt hiszem ez a kisebb itt, de nem. Jó nagy. Azonnyi most rám jön? Ja, rám hát. Sajnos egy... Mi? Jó, őre pattant, hogy megállítottam. Oké, ez király volt. Pont a kuporáját mutatta és megállt. Most komoly? Rám jön, mert előttem magam. Oké, ezek most rám jönnek, mint a medve bolyagolódva. Igen, igen, igen. Rat, srácok, nagyon szép. Nagyon cool, egy kicsit oldalba. Azaz, kiváló. Úgy. Na jó, véget értem a srácok. Ne, hú. Azt a mindegy srácok. De hol tud kétszer ugyanazt a részt ellőni? Mind a kétszer a morekket lőtt nekem. Azért már hagyjuk már ezt srácok. Ezt a dombot elvesztettük. Egyszerűen úgy körülhettek minket, hogy ez nem mindennapi. A csapatom többi tagja hol volt, azt nem tudom. De nagy csapatot hibáztassuk ez miatt. De nem tudom, hogy mi volt a két amorek egymás után. Azért az is durva dolog volt szerintem, hogy egymás után kettőt is lenyomott nekem. Azért az is meglepődik az ember, hogy amorek, oké, megjavítjuk, megint amorek, hoppá, azért az már durva volt. Én lövést le tudtam volna adni, akkor egy 1000 sebzésem lett volna, ami már nem ilyen rossz, 7-es tírbe. De nem kellett volna 3-szor amereket, vagy 2-szer amereket kapni egymás után, úgyhogy mind a 2-szer T29 lőtt meg. Vagy tudta, hogy hol tud felrobbantani, vagy egyszerűen csak véletlenül találta el. Hát mégis ő is T29 volt, szóval lehet, hogy pont oda lőtte, ahol tudta, hogy ha meglő, akkor felrobbanok, csak nem robbanta fel mind a 2-szer. Szóval nem robbanta fel egyszerűen, de meg se kellett volna vitani mi is ez a morekket, mivel utána megint le a morekkezett, szóval ez ilyen kidobott pénz volt szerintem, és most tudtam sebezni utána. Mindegy. Ennyi pénzt ki kell dobni a kukába, legalábbis szerintem. Nagyon vicceltem, nem szabad kidobálni a lóvészt, mert én azt mondom. Ez egy nehéz kérdés, srácok, itt most már kell mennem. Nagyon nehéz. Az este 8-as évet, 85-tel át kéne váltanom TD, nem tudom, látjátok-e, de most elsőtől belaggolt a játéknak a nevei is most szarul vannak írva. Látjátok, tisztára olyan, mint hogy a most tudom, 3 igen, pici nyomorékon vannak írva. A speciál jó van ki, hogy GC micsoda. Mindegy, én most így fogok ide jönni. Azt várom az első pár olyan embert, aki bekap 2 sebzést, és utána kilő engemet természetesen. Most az egész játék amúgy laggol, mert laggol, és ezt meg lehet érezni azért. Hoppá, mindjárt jövök pillanat. Na, itt vagyok srácok. Bocsánat, hogy egy pillanatra el kellett mennem, de a nővérem Davidben volt, mindegy. Lemegyünk, szerintem abszolút nyerésre állunk középen mindenhol. Úgyhogy megmozdulunk most ilyen 85-tel. Olyankor, hogy az ember érzi, hogy nem fog sebezni. Még az előző tírben azt hittem, hogy halálosabban magamat. Itt érezni lehet szinte, hogy nem fogok sebezni. Egyszerűen tudom, hogy ebben most nem fog sebezni. Amúgy most nem mutatom nektek, hogy mik a tipikus lagok a Volton egy kis FPS-re játszó embernek. Egy ilyen speciál. Abszolút kicsi az FPS-em. Szóval, most nézzétek meg. Hogyha az ember nagyon kicsi az FPS-e, ilyen problémák is lehetnek. Szóval ez a tipikus, annyira látok pár betűt. Hoppá. Nem vettem fel a fülbe macit. Na szóval ez a tipikus probléma, hogy alig látok pár betűt.
Ez is csak azoknál fordul elő, akiknek nagyon alacsony az FPS-ük, 10 FPS-en van, vagy 9 között van. De azért van, mert videózok, és ez eléggé leszívja, és nem egy olcsó kis szar, és nem már! Szivac! Azt ki kéne lőnöm, ki kéne lőnöm. Ágátő. Ne. Crusader belém lőtt. De kétszer egymás után. Mindegy. Hát, mit nem mondjak, gyorsan történtek a dolgok. Ö, most eszvetlenül nagy lagom van. Úgy teljesen mellékesen. Viszont ezt sem is el kell fogadni, hogy egyből kilőttek srácok. Ezen nem lehet szépíteni semmi. Kilőttek. Most képesen belépek a játékba, mert lagó, meg minden, meg ilyenek, meg olyanok. Ilyenkor ez a legjobb megoldás. Ez az első videó, kis próbavideó, ezzel a kamera felvével lehet látni, hogy sok minden változik. Kisebb FPS-em lesz, a pingem marad, kicsi az FPS-ek, de nem lehet jól játszani. Bárki mondja, hogy 15 vagy 14 FPS a minimum, de az elejéjük van, mert 18 FPS van. Mindegy. Ez a szint az, amikor már az ember zavarja a videózás. Igen, ez a szint az. De én nem adom fel, szóval az előző kis stílben is az a problémám, hogy a Sentinel simán le tudtam volna darálni, de egyszerűen lementem, megállítottam a videót, minden másra töröttem és nem tudtam ledarálni. De ez az első rész, srácok, ennél többet nem ígértek, első rész. Ebben az első részben szerintem kellnek a bakik azért nem mondom, hogy nem jöhet, szóval biztos kell pár baki, nem mondom vagyok. Viszont most nézem, hogy 8-as tír lesz ez a picike, és nem. A TMS4-en és a Jagdtigeren kívül bárkit el tudok lőni. A TMS4 biztos, hogy tornyozni fog, én már most érzem, úgy mint én. Velem ellentétben neki egy aprócskával nagyobb lesz az átütés, illetve egy aprócskával többet tud sebezni, illetve ugyanannyira töltünk szinte, úgyhogy azért megnézni melyikünk nyer, de szerintem mességgel úgy lesz, hogy erre akarok menni. Úgy lesz, hogy mind a ketten felállunk a dombra, ő elkezd belém lőni, pattan, jó nem dombra állunk, srácok. Ilyen vagyok, jó oldalt vagyunk. Az a baj, vár oldalt nem tudtam valamit csinálni, mert tudom, hogy bejön oda a TLMST, azt ott lederelt volna engem, mert egyszerűen túlságosan egy átütés van. Szóval bevitt volna, szint lehet nézni a toljamat is bevitte volna amúgy. Ilyenkor rosszul döntöm, kisebb lesz a páncélolt, akkor be lehet, hogy bevitte volna simán, illetve a torony feletti kis lópöcsnyi részt is lehet, hogy bevitte volna. A torony felett az a kis háromszög, az is egy gyenge pont a löveg felett, amit fel tud vinni. A Tiger egyes valaki is felspotolta, de szerintem fáziskéséssel, mivel egyszerűen most felspotolja, nem tudom mit csinálni vele. Egyszerűen. Mindegy, amúgy ez a 9 és a 10 FPS, ez a tipikus állandó FPS szint. Meg ez a ping is állandó. Ez az IMX az szimplán csak hülye. Nem tudom mit tervez szegény kis csórikám. De az árk jól belevisszál 42 HP-t. Oké, valamit eltaláltam a Centurion 1-nek. De olyan ki az nem sebezte, de természetesen a többi játékos sebezte. Így dölt egy fa, úgyhogy valami most itt kell lenni az IMX-nek. És kicsit hátrébb megyek, nem akarok sebzést kapni. Igen, így köböl. Remélhetőleg most a Centurion 1 meg a IMX itt van, és most remélem tudom belőni engemet. Most lehet látni, hogy most már megjavultam, most a teljes játékos neveket látok. Ez ma azért elég jó. Most ott 43 elmet spotolni, ami abszolút jó, mert kilöveti magát csőben, hát hogy mi meglássuk egy pillanatra őket. Hogy megéri nagyon. Szerintem látták a T43-at, csak egyszerűen nem akartak lőni, mert tudták, hogy jó, azt kilőttük. Terhára nem látunk rá. A Centurion egy visszavonult.
Úgyhogy a T-43 az most megúszta Olson egy lövéssel a Járpantertől. És szerintem az a legjobb, hogyha most spotolna továbbra is. De az elmész nem idegesít, hogy ott van a torony oldalamba. Legjobb. Most elvileg le tudtam láncolni, nem örülök neki. Abszolút, de jó lenne be is tudni egy kis serlést. Nem. Nem növelem, egyszerűen nem merek kockáztani, túl drága az először vegyél most itt a bőrözet, csak úgy, mint a hülye gyerek, nem is tudom hol. Viszont megindulok. Szerintem itt meg kéne, nem indulunk meg. Túl kevesen ahhoz, hogy itt meginduljunk, srácok. Meg kéne, hogy induljunk, de mégsem. Jó, megindulunk. És aranyos tank vagyok, szóval... Mi a... Pösrágó bogárka van itt? Álljunk már le egy szóra. Úristen, ez nagyon nagy máté volt, hogy eltaláltam. De mondtam, hogy elindulok, de hát úgy, hogy a Tiger egy ott figyel engemet, és csak azt lesz, mikor megyek ki még egyszer. Úgy nem túl jó ötlet kimenni. Ezt az lenne a legjobb, hogy az IS-3 is azt mondta, hogy IS-3 is kapott egy pofont. Az nem lehetett volna kapni tőle is egyet. Mindegy, nem tudom, hogy milyen elgondolásból kezdtek el foglalni. De biztosan valami zseniális elgondolásból. Hát igen, nem árt a foglalás. Remélem, hogy át tudja belefoglalni egyet a IS-6-ba, mert ilyenkor én is szeretnék sebezni. Hiszen nagyon be vagyunk itt szorulva. Sajnos. Úgyhogy én most lemegyek. És segítségül hívom az IS-3-at, mivel támadnunk kell sajnos. Mert különben itt egyszerűen itt van a dongófészek. És itt be kéne zavarni. Szerintem. Igen. A DS3 továbbra is egy helyben áll, azt csak nézi a játékot távolról, úgy, ahogy egy 8-as térű heavy tankot illik. Meg sem mozdul, szépen megvárja, mi történik, körülnéz, áttekintően még, nem tudom, mesél egyet, mint magában egyet, jó történetet még elmond a barátjának. Nem tudom, mit csinál. Itt nincs abszolút semmi. Zymix. Viszont itt a Cent is. És itt az R3 is. Ami kicsit jobban érdekel. Még hogyha be is kapok egy sebdést a Zymix-től, nagyon érdekel engem az R3. Sokkal jobban, mint a Centurion Tiger 1. Szevasz, barátom. Lett bőrkabátom. Túl sokan vagyunk itt, ha egy tankra, mint rám. Úgyhogy én most a Tigernek adok még egyet. Ha nem sajnálja. Úgy. Most leütközött? Igen, leütközött, srácok. Egyszerűen nem tudott ebből szerintem többet kihozni. Szerintem legalábbis, mivel a Tiger egy rám támadott, és egy DS3-ra nem mozdította magát, hogy már késő volt. Az elmész túlságosan be volt oda, nem vagy rá tudjak menni. Az R3 nem kapott tőlem az égvilágon semmit. Hát tulajdonképpen jó pár lövést adtam a Tiger 1-be. És meg a Jápantárba is kb. 1002-t sebeztem. 1002, tehát megsebeztem a saját HP-mat szerintem. Ez már egy jó dolog. Abszolút tetszik. Ez ilyen átlagos meccs, srácok, de 8-as tírbe egy ilyen pályán igazából nem számítok akkor a sebzés, hogy hú gyerekek, hát én most megsebzem az egyére előre az összes kiírt sebzésemet, hanem oda jó van, sebzek 3-at, jó, talán meghalok utána, de legalább sebeztem, srácok. Én már örülök neki. Még egyelőre nem vagyok még olyan profi szinten, hogy aggódom kéne a VI8-on miatt, mert én még red player vagyok, mert úgy is hívnak, hogy tomátó, ketchup, paradicsom, rengeteg nevem van, a noob, a vörös pók, nem tudom, sokat láttam már beírva a chatbe, de abszolút vörösnek érzem magam én is, mert a V8-om azt mutatja. Nem is tudom, azért érzem magam vörösnek, mert a V8-om azt mutatja. Sajnos 500, 400
90 körül jár most a VL8-am, ami azért nem egy Guinness elgetlenítő rekord, mivel az ilyen jó, mondhatni jó játékosoknak a VL8 900 körül jár, akik nem mindig nem hogy a szája, mert csak annyit tud mondani, hogy hát én átlagos játékos vagyok. Szóval nem mondta semmi olyat, hogy hát gyerekek, hát én olyan profi vagyok, hogyha most itt helyben elém jönnek 10 darab tigeret, és akkor én szétlőni a pofájukat, hanem csak annyit tud mondani, hogy én egy átlagos játékos vagyok, egy 900-as VL8-os. De én, hát 400 VL8-szal, vagy igen, kerekítünk 500, mert szeretek kerekíteni. Mind mondhatok, hát gyerekek, látjátok, 500 VL8-szal van, azért ezt lehet látni, hogy azért napi, azért játszok vele, azért úgy, hogy én profi szinten legyek. Most a egy 500-as V8 is csak csömbben akar maradni, és amikor elkezdem beszélni a V8-ról, akkor ő csömbben lapítni szar a fűbe, és ha megemlítik, hogy milyen kis a V8, akkor azt mondja, hát én már javulok. Igen. Befejezve ezt a sztorit. Elsőre koncentrálva az a legjobb, hogy az összes tankunk elment a bázisra, ahol egy darab kibaszott LC IMX van egyelőre. Most az összes heavy ide beátszékel a dombra, és csak arra vár, hogy jöjjenek a... Most ez komoly. Most ez komoly. Hát, nyom. Én szerintem innét nagyon-nagyon gyorsan el kéne húzni a csíkot, srácok. Van egy olyan érzésem. És azt úgy kéne, hogy így oldalból kéne menni. Csak az OI most eltűnt. És jó, megyek. Egyszerűen menekülnöm kell, mert szarrá lőnek különben. És még ha be is kapok egyet a OI-tól, remélem nem kapok be, igen felé lőtt, hogy elnézem, most lőtt felé. Szerencsém volt, de inkább hagyom, hogy a T-29-en intézzen ennyi tankot. De én egyszerűen nem tudom mit csinálni, hogy én ott bevők a kő mögött, azt mondnék néha kinézek. Azt szerintem, amit néha kinézek, azt mindig kapnék egy sebdést, úgyhogy nagyon okosabb taktikát fogok kitalálni, azt, hogy így szépen megkerüljük őket. És csak egyet tankra fogunk fókuszálni. Aha, vagy így. És a jövővel 6-osra fogunk várni. Berereztünk egy szép nagyot. Szegény szú. Jó, M6-os, gyere már Istenem, mitől félsz? Egyszerűen nem tudom, miért nem kijönni ez M6-os. Egy T29-es van, kijönne, belelőnék egyet. Oké, a DS itt jön át. Úristen, oh my god! De már megint a mareket kapok, és én már megint csak lánctalpat lövök. Srácok, ez már szerintem azért az a tipikus ilyen, hogy Istenem már megint, srácok, Isten. Remélem a csapat befoglalja, igen, tudom, az IS jön, az IS kilő. Egyszerűen próbáltam vagánkodva lenni és valamit csinálni, de így nem lehet, srácok, így nem lehet. Így nullát sebeztem. Egyszerűen gondolkodtam azon, hogy nem megyek az egész csapattal, szétvettem magamat a darázs részekbe, úgyhogy semmit nem sebzek. Hanem egy olyasmit gondoltam, hogy lazán itt ellövöldözgetek egy-két tankra. De hogy megint amoreket kapok egyből és egy T29, mindegy, ezt rosszul gondoltam. Látjátok, ez van, amikor egy csapatra építkezek. Mind a két kedvenc tankom csatában van. Ezt egyszerűen nem tudom feldolgozni, mert én csak ezekkel szeretek játszani, mert csak ezek hozzá finom kis pénzecskék. Úgyhogy addig állítjuk pauzoljuk a videót, ameddig meg nem jön valamelyik. Meg is érkezett a T-34-8-szeretőm, a kis tank, hogy most játszottam, most jött meg egy 2 másodperccel, és egy kb. 3 másodperc után megállítottam a videót. És mint láthatjátok, egyetlen egy lánctapsérülést tudtam összehozni, 0 sebt és természetesen egy killer. Én úgy ilyenkor mindig csodálkozok azon, hogy lehetnek olyan bének az emberek, hogy egyből kivedik magukat 0 sebzéssel. De hát így. Legközelebb. Én minden meccsből tanulok valamit. Ebből is azt tanultam, hogy egyszerűen nem tudok rápítani a csapatomra a taktikámat. Egyszerűen tudni kell, hogy nem arra kell menni óva a csapat, hanem szóval arra kell menni már a csapat. Na. Szépen, közösen a csapattal. Lehet, hogy nem túl praktikus, hogy az egész csapat leningel, de lehet közebb velük még.
Gondoltam, itt majd az előjövő pár tagnak fogok egy-két lövést leadni, egy 600-at, 1000 körül, meghalok, az nekem már jó, hosszpésze, minden. De az, hogy egyszerűen kávéhozszeretben ugye násztapadők után, amorekkel után a tigereiben megint, a ilyesben megint lepattanok. Ami nem is csodálkozó, csak Isten igazából, ha a mázén menne, akkor lőttem volna egy 600-at. Egy háromra is tudtam volna adni. Hát ezek a random csaták, srácok, minden mondjak. Itt sok médium játékos azt szokta csinálni, hogy ne! Megúsztam. Sok médium játékos azt szokta csinálni, hogy bemegy középre, azt tudnék, majd vagánykodik. De én nem szeretek középre menni itt, mert ott mindig van, máig is volna, mindig kilőnek. Áj. Ugyanez van, mint előzőleg. A Lenin csapat arra megy, én meg elkezdenék megindulni a városba. Ez ilyen nem lesz, srácok. Ha a Lenin csapat arra megy, akkor én a Lenin csapatot követem. Előzőleg sajnos akartam megvédeni azt az oldalt, de sem értem, nem van a Lenin csapat, mindenkit szar előtt, és egyedül csak én maradtam, az egyetlen egy emberke, akit egyből, jó, nem én, akit egyből kilőttek 0 AP-ban, mert arra mentem, hogy kellett volna menni. Jó, AP nem vesztettem, csak láttam. Most ilyenkor kéne nem megállni, hanem indulni, mint a vadborotva, mivel a Lenin csapatnak az a lényege, hogy valakit kilőnek, miközben egy Lenin csapat, srácok. Mindenki átvonul egyszerre, a KV3-at megvárjuk, ugye, srácok. És a KV3-át meg követi az egész csapat. És egyszerűen hirtelen annyi mindenkit lehet lőni, hogy tudja összeszabadulni a KV1 a mögötte lévő TD-k is, mert egyszerűen túl sok sebzés. Szóval ez olyan, amikor túl sokat töltünk a pohárba, túl csordul, és egyszerűen annyi mindenre lehet lőni, hogy már lőnek egyre, lőnek kettőre, de az, hogy igen, ez történik ilyenkor, srácok, ez. Meg is halt a kis csúszás barátunk. Elég hamar is kivéletlenül. Párot is meghal, meg pont lálát mindenkire. Igen, és ennyit ért a Lenin csapatunk. Majd ki kell találni, hogy az a párosban majd bele tudjak dolgozni. Igen, nem ártana. És induljunk már meg, skácok! Ja, de miért rám? Mindegy, földolgozzuk. Ilyenkor kéne olyan ilyen megindulni, ez nem mindennapi. Persze, és nem talált, hogy találná már. Jó. Most ideje megindulni, srácok. Szerintem, úgyhogy én most megindulok. Nem indulok meg. Párot szerintem lő. Úgy végre megindul a csapat. Induljunk már meg, srácok. Induljunk. Egyszerűen mindenki erre fókuszál, aztán megyünk előrébb. Aztán tudtam összek az állati bárány. Igen. Oldalra fogunk kijönni a... Ebből kaptunk egy jó nagyot a VK-tól. Aki ki fogja lőni, és hát én veszek. Láztap! Hát nincs az az Isten, srácok, nincs az az Isten. Mindegy. Láztap, aztán hát nagyon pekes napom van ma. Láztap, üres lövések tudunk elege. Hát mindig ezt bele kell kalkulálni egy napba. Ezek a random csetek, szóval rövidesen meg így lehet egy random csetek, nem hogy állandóan sebzik az ember, hanem vagy nullát sebez, vagy nagyon sokat sebez, vagy közepeset sebez. Szerintem ezek a lehetőségek vannak bekalkulálva. De, én ilyenkor mindig automatikra akarok kapcsolni, mert egyszerűen szeretem az automatikot. És annyi... Jó, meg fog halni. Tuti meg fog halni, mondom, Tuti meg fog halni. Bum, telibe. És most innentől már csak annyit kell csinálnom, hogy megint töltök, és most az IMX-et akarom kilőni, mert nagyon csúnya volt és kilőtt engemet. Úgyhogy most csak őt fogom fókuszálni. Nem talált sajnos, srácok. Viszont csak egy lövésnyi HP vagyok az Arernek. És sajnos nem tudtam kilőni. Mit nem mondjak? Megint csak engemet tud lőni a A-team. Viszont ez természetesen másokra pedig a másik tankok lőttek. Úgyhogy most meg kéne indulni, csak előbb is a KV3-at meg kéne várni. Jó, a Comet az már egy tank, oké, az elintézi Dickert.
miközben én az IMX F3-ra fog rámenni. Igen, mondom, elintézte, jó? Engem az IMX érdekel a legjobban, mivel ő a kis ragadozó tank, aki lesöptött volna egy csomó HP-t, úgyhogy remélem, hogy mellé lő természetesen, és én terébe lőlök egyből. Nem tudom, hol is srácok. Igen. Nagy kerülésbe fogom most itt megtámadni az IMX-et. IMX meg vagy, kis barátom. Szevasz. Te kis cukorfalat. De miért? Amúgy, most mi történt amúgy? Teljesen abszolút nem tudom, mi történt. És más lőtte ki. Hát ez halális, srácok. Nem tudom mi ez, de ez már egy lagnak egy különleges szintje, srácok. Egyszerűen most is csak 4-szer tudtam sebezni. Ilyen hiányérzet van most bennem. Egyszerűen nem tudok kibontakozni. Szépen mondva is. Egyszerűen mindegy. Most is sebeztem kb. 400-at vagy 600, de nem érzem azt, hogy oké, most én lesebeztem, hogy kellett, azt meghaltam. Azt úgy érzem, hogy hát lőttem 3-at, azt meghaltam, azt hiszem. És nem ezt szeretem érezni, amikor úgy gyerekek, hogy aztán szétszittem a belüket, aztán meghaltam. Mindegy, egy rossz menet volt számomra, mert legalább pénzt azt hozott. A T29 se fog most nyúlni. És hát mondom, ez csak annyit tudok mondani, hogy random csaták. Vagy jó, vagy közepes, vagy nagyon rossz. Én szerintem ennyit lehet mondani egy random csatáról. Sosincs olyan, hogy hát ez nem jó volt, de nagyon semmilyenes volt. Mindig az ember magához viszonyít. Nekem az átlagos sebzésem 500 körül, nem 500, azért sokat mondanék azzal. 400 körül van. Szóval az átlagot meg tudom sebezni. Szerintem egy TLMC 8 születtek, aminek az átlag sebzése 3 lövés, szóval egy 3 lövésben van az átlag sebzés. Azzal nem 3 lövés, hanem 10-et kéne, jó nem 10-et kéne, nagyon sok lenne. Egy 5-6-ot le kéne adni. Most most is az volt, hogy a párduc beállt. Egyszerűen nem vagyok hülye, és azért nem indulok meg, hogy meghalljak. Tehát is most megindultam a Dicker Maxra, de egyszerűen nem akarok meghalni. De az előbb is ott volt az AMX, az AT, és egyszerűen nyomtam az automata célzást, mert én csak úgy szeretek célzni, automata célzás után lövés, hogy semmi olyasmi nem ilyen lagot kapok, aztán azt fel mutatom, hogy azt mellé lövök, hanem automata célzás, teljesen becélzokat, bum bele. Illetve, hogyha nem közelük, akkor persze gyenge pontokra célzok már. De úgy volt, hogy becélztem automatára, egyszerűen nem tudtam becélozni automatára, ezt hagyjuk. Utána kétszer is kapott tőlem egy hatalmasat, és mind a kettő lövés mellé ment, ami azért elég fura, hogyha egy T-85-nek mind a két lövése fölé meg nem tudom hova ment, de mind a kettő semmi se talált, mert akkor kilőttem volna. Hát ez pek. Viszont itt remélem azért tudok ma sebezni, szerintem ez lesz ma az utolsó csatám ebben a videóban, és remélhetőleg ezután visszanézem, és remélhetőleg fel fogok rakni, mert lehet, hogy kevés az FPS szintem, de hát én akkor valami mártatás lesz. Szóval ahogy fogom bemutatni a játékost, egy játék, hát ahogy egy noob látja szerintem. Én úgy fogom bemutatni most a játékot. Kukulcs. Ez egy abszolút jó hely, pont takarva van az alsó részem. Ez nem jó lenne. KV4, gyere már. Amúgy mit többféle KV4? Valaki mondja már nekem, mert hogy semmit, az 100%-ig biztos, hogy benne. Jöjjön fel, Istenem, jöjjön már fel, ezt sebezni akar. Mitől fél, nem már tőlem féljen, hát kaptam 300, azt mehet az útjára. De Istenem, én akkor KV4-ben voltam, de egy kicsit bátrabb voltam. Tudom, hogy noob vagyok, de ennyire ezért lenni beszarének elé. Igen, följöttél, most indulatnál oldalra. Valamilyen erre, megöltek a fák. Most már betettem az object, egészségére. Most csak ilyen megfélem, mitől akarok itt, egy full HP-s T29 betornyozva. Úristen, egy emberek kijönni. Igen. Sajnos a... Kell venni, csak azért nem meg kijönni, mert én itt vagyok. Yeah, jó, kijövök. És ahogy kijön, én itt továbbra is fog maradni, illetve egy kicsit így
feltűrjük majd a segünket, hogy ne tudjon akkor a részt lőni rajtam. Jó. Jó, most már nagyon jó lenne, hogy a punik az király. A kb. 4 alapon van, most vettem észre. Úgyhogy nincs esély ahhoz, hogy engem most itt belőjön. Szerintem azt, hogy én tudnék most lőni. Hiányosak a ismeretei. Egyszerűen jöjjön már ki, Istenem! Jöjjön ki, azt meglátjuk, mit tudunk csinálni. Nem jön ki, nem tudok olyan csinálni, nem jön ki, nem tud belelőni. Tényleg ezt így 3 pedig kibontakozik. Istenem. Jöjjön már ki, azt a Isten az a kb. Most már most már nem tudom csinálni. Az a baj, full alap a tank. Nincs TD, úgyhogy lehet, hogy most megindulok, mint a talajvíz. Igen, megindulok. Most láttam meg a KV4 alap. Nagyon bajom nem eshet, csak szállás vagy alatta a valósebdés történhet meg, mivel alap a izém, és TD nem lehet mögöttünk, úgyhogy elkezdem lőni. Mi? Azért fura volt, srácok, nagyon fura volt. Kukusz, szevasz baby, nagyon baba seged. Jó van srácok, jó lenne kijönni. Ja, az nagyon baba. Az gyerek, ez nagyon baba, nagyon baba. Úgy, nagyon baba a KV4. Engem, bazd meg! Istenem. Már fájjátok tőle a fejem. Istenem. Már így szivacs vagy a gyerekek, már így szivacs. Kávétől bekaptad összes lövést létemre, 7-es szintű létemre. Mindig ezt el kellett vállalnom, srácok. 2 lövésért teljes mértékben megérte. Én mondom nektek, 600 sebzésre megérte egy 5-ös tangba. Hát ez sem volt egy átlagon felüli meccs, srácok. Ezt tettünk, azt most nem mondom. Az LTP kilövi. Ekkora süllyedésem, még nekem sincs elsüllyedésem. Jaj, felmelésem. Most veszem észre, hogy meghalt, úgyhogy a LTB... Micsoda... Abszolút. Itt van, azt csak arra, hogy meg tudjam lőni egy kicsit. M12. Jó. Hát srácok, ez az első mehetnek... mit is mondjak itt most a végén? Remélhetőleg a többi rész azért jobban fog játszani ennél. Szerintem most egy olyan átlagos noobot mutattam magamról. Én szeretnék többet mutatni, hogy nem egy noob vagyok, hanem egy kicsivel több, mint egy noob vagyok, szerintem. Hát majd ez a következő részekben kiderül. Úgyhogy remélem, hogy tetszett ez a rész, azt majd a következő részben ennél próbálok sokkal jobbat nyújtani nektek. Szevasztok, Peti voltam.